Nézd te! Jó, mindenki visszajött a helyére, tökéletes! Gyűjj a személyre! Hol van? Hát ott bújkál! Az elején mit volt, aztán elmúlt, elment tanulom! Biztos kergeti. Kergeti, de mi? Hát látod, hogy nem süt. Kirpán fűzik-e? Micsoda, mit ünnél? Odafújta a szél. Tényleg kergeti. Az lehet. A szél kergeti nap. És mit mond, amikor a szél mondta? A szél mit szokott mondani? Várjál. Először is minden férfi társam emelje fel a kezét. De lehetnek fiúk. Mindenki. Férfi, aki nem áll, csak ennyi. Ennyi. Nagyon jó, egyszerű. Rengeteg, nagyon jó. Köszönöm szépen. Minden egyes olyan alkalom, amikor a dalban elhangzik azt, hogy szél mondta, húj, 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 akkor a férfiak fölteszik a kezüket, és azt mondják, hogy húj, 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 húj. Még egyszer, csak kipróbáljuk. Szél mondta, húj, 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 húj. Végre vannak hölgyek és nagy lányok is. Igen, asszonyok, azt akartam mondani. Olyan szépek, hogy nem lettek asszonyok, csak ilyen szép fiatalok, mint a lányok. Tegyétek fel a kezeteket nagyon magasra. És amikor azt énekeljük, hogy nap mondta, búj, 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 azt mondjuk, hogy búj, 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 nap mondta, búj, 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 búj. A dal címe a szél, meg a nap. De akkor én nem mondhatom el nektek a titkot? Igen! Nem mondhatom el? Hát akkor nem is folytatom tovább a történetet, viszont látásra! Na jól van. Hát aki még nem hallotta, akkor annak elújságolnám, hogy ismerem a világ legszebb lányát. Nem, hát tényleg? De! Ez a lány olyan szép, hogy minden legény őt szeretné feleségül venni. Ezt onnan tudom, mert a szomszédjában lakom. Szóval minden este kopogtatnak az ajtaján. Mindig mondja a szép lány édesanyja, hogy édeslányom, valami ezt hallok oda ki, nézd már ki az ajtónál mi van. Hát oda megy a szép lány, kinyitja. Tudjátok, hogy kik állnak ott? Csikós, juhász, paraszt, kanász, meg mindenféle jó dolgos legényember, hogy ezt a szép lány feleségül vegye. Istenem, még a királyfi. Ő is ott van, de csak inkognitóban. No, tudod, mit csinál ez a szép lány? Megfogja a kilincset. Jaj. És becsapja az ajtót, majd odafordul az édesanyja felé, és azt mondja neki, nem kell nékem az! Micsoda? Így üvölt! Nagyot hall az anyuka, hogy segítenetek kellene. Segítetek? Yeah. Nem hallottam! Igen! Yeah. Azt kellene! Jó, nem az igent kell mondani.
nem győztetek meg. 1, 2, 3! Robi, még nem tudja, de olyan, mint egy söske. Nincs oda! Hódé, nem ültem! Hát ez a szép, hogy a diákhoz szeretne hozzá menni feleségül, mert az olyan szép, mint a gyöngyirág. Úgyhogy amikor azt fogjuk énekelni, sej anyám, a diák, olyan, mint a gyöngyirág! Csak a diáknál, jó? Többi nem kölnékem az. Hogy akinek tapsolsz, annak a szemébe kell nézni, jó? Próbálj a szemébe
Kérlek a pántosok! Kedves pántosok, a feladat a következő. Mindenki elmegy anyukáért és apukáért, nagymamáért és nagypapáért, hogyha itt van, és ide hívja táncolni. Most! Gyere, gyorsan! A papát keresd meg! Nem hozom érzem! Hol van a papát? Itt megyek! Gyere, gyorsan! Testvérek is jöhetnek, nyugodt lelkiismerettel! Kollégák, kolléganők is egyik! És apa is itt van! Nézd, apa is itt van! Szeregy a pár! Rengeteg anyjárt! Igen, köszönjük nagyszerű! Gyere, itt vagyok! Nagyon itt vagyok! Fogják szépen a kis kezét maguk mellett, jobb oldalra. Nagyon jó, hogy megyünk a másik oldalra. Hát sajnos műsorunk végéhez értünk. Erika! Eközben szeretnénk megköszönni, hogy itt lehettünk. Lőrinc Abrá! Egyébként fából kellett volna, hogy készüljön, de ez műanyagból készült. A hegedű az fából készül, a cselló fából készül, a gitár is fából készül. Tehát az a természet rendje is. A muzsikusoknak kell valamilyen hangszer, amivel jókedvet tudnak teremteni még a erdő közepén. További szép napot kívánunk mindenkinek, a Csörömpölők együttest hallhatták, láthatták, egy búcsú muzsika következik, amit Lőrinc Bandi fog megmondani, hogy melyik legyen az. Csupasz szürke, az úton ugrabugrás megáll, a veréb sereg éhes szájú népe, csak arra vár, hogy morzsát hol talál. Kezeket fel! Csip-csirit, ez a veréb induló! Oh, oh, oh! Csip-csirit, verébnek lenni de jó! Oh, oh, oh! Csip-csirit, szürke vagyok és vakó! Oh, oh, oh! Csip-csirit, mégis élni de jó! Fényen meg ne állj! Most galambrigó közénkbe nem törhet!
A verébb lépség erős, mint a vár, az biztos. Csip-csirip, ez a verébb induló, ó, ó, ó. Csip-csirip, verébbnek lenni de jó, ó, ó, ó. Csip-csirip, szürke vagyok is, papó, ó, ó, ó. Csip-csirip, mégis élni de jó. Az erdészfiúk meg eltűntek, igaz? Na jól van. Gyerekek, hát a verébb előkerült, a macska is megvan, a veréb is megvan, hát hál' Istennek. Hát nagyon örülünk még egyszer, köszönjük szépen, hogy itt lehetünk, nagyon örülünk.